Ismeritek azt a viccet, amikor besétál Babilonba? Úristen, viccel kezdünk! És nem a nyelvet akarja összekeverni, hanem a szinteket vízeséssel, illetve hidakkal elcseszni. Megvan? Nem. Na, ha megvan, akkor szerintem beszéljünk most erről ebben az adásban. Köszöntünk mindenkit innen a Budapesti Board Game Caféból, ahol is most ért véget a keddi társas játék bemutató, sőt, egyébként még zajlik, úgyhogy ha háttérzaj van, akkor az azért van, mert éppen jól érzik magukat a Muffin Time-mal, illetve hogy a másik játékunk a Csodák kertje volt, ezt a kettőt mutattuk ma be. Én Géza vagyok a Petinzertől. Sziasztok, én Balázs vagyok a Board Game Hun Insta csatornáról. Én meg Attila vagyok a Board Game Cafétól. Most értem át egy ősrobbanást. Felrobbant minden lap? Minden. Kegyetlen Muffin Time robbanás történt itt. Pár képet megnézzünk a bemutatóról, csak hogy lássátok, miközben elkezdünk egyébként mesélni róla. Ezen a bemutatón is én voltam a játékmestere a Muffin Time-nak is, illetve a Csodák kertjének egyaránt. Ugye a Csodák kertjével kezdtünk most. Ebben a játékban építkezni fogunk. Mindenki egy ilyen különböző oszlopokon, tornyokon megtartott ilyen teraszt fog egymásra helyezni. Teszi mindezt a lehető legtöbb győzelmi pont érdekében. Ugyanis minden egyes ilyen díszítő elem, tartó elem különböző módon lesz pontozva a játék végén. A játéknak talán az érdekessége, hogy egy ilyen dobozban van, az egész játék során igazából ebből a dobozból építkezünk, tehát ez egy ilyen rendezővel együtt ellátott remek kis doboz. A közepéből fogunk ki bányászni lapokat, amiket átforgatva aztán kertek lesznek, és ez az, amiről a játék szól igazából, hogy ezt hogyan tudjuk lehelyezni, különböző lehelyezési szabályok mentén. Amit egyébként már egyből kérdezek is, hogy láttátok, mennyire nehezen értettek meg lehelyezési szabályt? Elég nehezen értették meg. Okay. Főleg az, hogy nem lehet egymásnak átvenni a lapokat körülnézetből. Kétszer belefutottunk. Nálunk ez nem volt jellemző egyébként, hogy én is megválaszoljam ezt a kérdést a mi asztalunk szempontjából, bár nálunk alapvetően tapasztalt játékosok ültek és játszottak. Ezzel nem találkoztunk. Talán egyszer a végén majdnem előfordult az utolsó lépésnél, ott szóltunk, de ez alapvetően nem tűnt nálunk hibának. Én kifejezetten rákérdeztem minden asztalnál a játék után, hogy igényelték vagy hiányolták a játékos segédletet, mert amúgy semmi nincsen. És mindenki azt mondta, hogy amúgy nem feltétlenül, esetleg az, ugye minden kör elején fordítunk egy ilyen arra körérvényes szabályt. Ez többször fölmerült, mert az ráadásul a szabályban hülye helyen van. Utolsó előtti lapon, hogyha még egyet vissza, Igen. akkor jössz rá, hogy mi történik a körben tulajdonképpen. Ebből nagyon hiányzik egy segédlet szerintem. Én is így gondoltam, de mondom, ezen kívül egyébként minden játékos azt mondta, hogy érthető és hamar át lehet látni. Próbáltam egy kicsit így megörökíteni azt, hogy így milyen különböző típusú kertek alakulatnak. Itt is van egy másik, ezek már ilyen kb. Végállapotok. Egy dolog, amit én kiemelnék, és szerintem igen, beraktam ezt a képet, hogy ül az ember az asztalnál, nem lehet belelátni a dobozba, és úgy kell gyakorlatilag memória játékról is szól egy kicsit, hogy hol, melyikben mi van. Egyébként jó ötlet ez a rendező, én hozzáteszem, ez tök király, hogy benne van a dobozban. Jó pofa rendező, és én imádok minden játékot, amiben van rendező. Itt én nem csak akkor éreztem a bányászást, amikor a lapkákat vettük el, hanem tényleg ki kellett bányászni azokat a nyavajás egyes kis, ilyen pici műtyűrnyi dolgokat, ekkorszor ekkora fakból, amiben nem fért bele a kezem, én ott is éreztem a bányászást egy kicsit. Szó szerint fölmerült ez a memória játék dolga, hogy ez egy plusz réteget ad a játék. Kilátót meg a szobrot, az kifejezetten könnyű volt keverni, mind a kettőnk is egyes. Még egy szót a Muffin Time-ról is. Az asztalkép az ennyit tud, tehát igazából van egy hatalmas pakli kártya, és ennyi, ami egy indokolatlan méretű dobozban Igen, lakik egy. legalább kétszer akkor. Szerintem az asztalon is itt előveszük, azért látszik, hogy így hatalmas a doboz, tehát odaraktuk a Csodák kertje, az egy normál méretű doboz, a Muffin Time meg egy hatalmas doboz ahhoz képest, hogy mennyire tényleg egy vastag pakli kártya. Viszont jó pofa benne, hogy minden kártya nagyon egyedi. Ugye gyorsan a játékmenet, vagy leraksz egy kártyát a kezedből és megtörténik, ami rajta van, vagy húzol egy kártyát és kész, 10 kártyát akarsz a kezedben tartani, addig tart a játék. Egyébként meg vannak még ilyen csapdakártyák, ami ha megtörténik valami így az asztal körül, például valaki elkezdi a macskáját emlegetni, akkor húzol 3 kártyát. Tehát ilyen teljesen random dolgok. Mellé még vannak ezek a zöld lapok, amik pedig, mint a robbanó macskákban, a nop kb. Ezek a lapok vannak, és ezekkel igazából megy az őrültködés. Rengeteg lap van, rengeteg különböző hülyeség, nem nagyon lehet arra számolni, hogy mi történik. Ez jó is, hogy kiemeled a sok lapot, szerintem mi a pakli nem egészen a felét láttuk
Ugye az első játéknál 4-en játszottuk. Igen, azt elfelejtettem mondani, most 3 asztalon összesen 12 ember volt mindkét játékra, tehát hogy eléggé nagy merítés volt, és ti szerintem ezzel 4-en játszottatok, a másik 2 asztalt pedig összevontuk a Muffin Time-ra, hogy legyen egy olyan erítés is. Egyébként még mindig játsszák. Így van. És nagyon tetszik nekik. Megnézzük BGG-n, hogy mit írnak. Kezdjük a Babylonnal. A 7.1 az tényleg azt jelenti, hogy már egy jobb fajta, jobbra értékelt, közönség által szeretett játék. A komplexitása pedig 1.85. Igen, egyébként a szabályát elmondanom, szerintem 20 perc volt. Volt olyan, aki az utolsó 5 percre esett be, szóval gyakorlatilag Attilának újra el kellett mondania neki. Mennyi idő alatt zárkozott fel? 10 perc alatt. Átlátni, az lehet egy kicsit, ez nem egy komplexitási kérdés, tényleg csak az, hogy térlátása az embernek mennyire jó. Igen. Abból akadhat, de az nem komplexitás, tehát az 1.85, ez teljesen reális. 8 éves kortól mondja. Főleg azért, hogy a gyereknek már legyen kontrollja a mozgásai fölött, és igen, mert egy chipes különben jó lenne hozzá, olyan kicsi alkatrészek is. Operationből ki kéne venni, igen, a chipes néha. Játékidő 40-60 perc, kb. 40 perc az mondhatni, hogy fix. Szerintem nekünk is ez az 1 óra környit hozta. De négyen az 1 óra az mondom. reális. 1 óra, igen. És azt írja, hogy 3-an a legjobb. 2 annyit módosít a játék a szabályon, hogy az elején 1-2 bányalapkát le kell venni, ezáltal kicsit kevesebb az alapkínálat. Őszinte leszek, nem értem, hogy ez egy annyira szolitár játék. Igen. Én egyedül a szólójátékos módot nem értem, hogy miért nem rakták bele. Most mindenkinek teszünk egy hatalmas nagy szívességet, és adok egy szólójáték módot. Minden köröd elején vedd ki azt a lapkát, amire a leginkább szükséged lenne, és dobd ki, és utána te jössz. Jó? Kész. Ugyanúgy fog működni a játék, mint 2-en, 3-an vagy 4-en, mert gyakorlatilag alig van játékos interakció. Mi nem tudom, hogy baj-e. Nem tudom, ti hogy éreztétek az asztalokon. Ez egy szolitár játék, nem az. Így van. Nem Ami engem nagyon meglepett, hogy előkerült az analízis paralízis. Jó öreg. Igen? Nálunk nagyon elassult a játék, mert elkezdtek gondolkodni. De hozzáteszem, ha én már kivettem a bányalapkámat, te már gyakorlatilag kezdheted is a körödet. Ezt akartam mondani, igen, hogy nálunk ez nagyon fölgyorsította, az első kör közepén rájöttünk erre, és nálunk ez nagyon jelentősen fölgyorsította. Ezt föl tudja gyorsítani. Tak, elvettük, és ugye a kör végén megvártunk mindenkit, mert ugye a kör végén kell egy ilyen tokent fölfordítani, ilyen szabálymódosítót. Ott mindig bevártunk mindenkit, nem viccelek, szerintem mi lejátszottuk a Muffin Time-ot, ami a következő játék volt, mint a másik 2 társaság még a titkot, néztük, hogy miért vagytok kétszer gyors, mint a másik 2. Nagyon gyorsan végeztek, igen. Szóval ez jó lehet, és nekem így előzetesen a legnagyobb félelmem ezzel a játékkal pont ez volt, hogy tudtam, hogy így nem lehet majd előre tervezni, de nem, nagyon jól ki lehetett ezzel a kis trükkel küszöbölni. Használjátok ezt a trükköt, mert tényleg kétszer olyan gyorsan. Ezt is ingyen adtuk most szívesen. Készítője az az Oliver úr, aki egyébként az alja talán egy játék, amiről én személy szerint hallottam. Tavaly eszemben szedtük össze, nagyon szép játék. Ennyit tudunk róla. Evezünk is tovább a Muffin Time-ra. Hát egy kicsit azért erről én fogok beszélni. A 2007-es énem az előjött abban a pillanatban, hogy megláttam, hogy lesz ez a bemutató. ASDF Movie, YouTube-ra, hogyha ezt beírjátok, ez tényleg 2007-től, és minden évben gyakorlatilag szerintem egyet rakott ki, egy ilyen 2 perces, teljesen agyament animációs sorozat. Van az apa viccek, amik ilyen nagyon Jézuson de fájnak, és vannak a fa viccek, mert ezek a fa apa viccek, tehát az a kategóriának. Ez nekem kimaradt valahol. Ez nekem is kimaradt. És visszagondolja az ember, hogy 2007-ben még kezdődtek csak a mémek, ha voltak egyáltalán. Igen. Az emojik voltak még ilyen nagyon új keletű dolgok, és abban a korszakban visszahelyezi ezt a sorozatot, és úgy végignézi, szóval nagyon jó. Thomas Ridgwell-nek hívják, Tomska egyébként a YouTube csatorna, ahol ez fönt van. Kitalálták 2021-ben, hogy jó lenne egy társas játékot csinálni. Én már akkor egy kicsit így vakartam a fejem, hogy youtubereknek társas játékhoz mi köze lesz. Hát az, hogy parti játék a borzasztó hülye humorról szól, akkor tényleg azt tud történni, mint most is. Nagyon fontos, hogyha komolyan vesz, hogy ez egy hülyeség, akkor nagyon jó hangulat tud lenni. Így van. Ezt így kell megfogalmazni. Tehát ez a design, ami a kártyákon rajta van, igazából ez az, ami ebből az animációs sorozatból így át lett idemelve ebbe a játékba. Minden más pedig tényleg erre a játékra lett kitalálva, az összes lap különböző. Szerintem erre az egész játékra az a mondat a legjellemzőbb a játékszabályból, hogyha
vitátok van egymással, akkor addig veszekedjetek, amíg bűnre nem jutok, és lehetőleg erőszakot ne akarok. Lehetőleg erőszakot ne Ez így konkrétan benne van a játék szabályban. Komplexitás 1.03, egy a legkevesebb talán, mi lehet? Szerintem igen. Én egy alatt nem láttam. Jó, tényleg baromi egyszerű, elővesszük és röhögünk. Talán te mondtad, hogy az alkohol az hozzásegít ez a játék? Igen, én az előző adásban is mondtam, hogy nem vagyok egy nagy partijátékos, és én ennek a játéknak a szabálymagyarázása közben is azt éreztem, amit minden partijáték közben szoktam érezni, hogy ez most komoly. És az volt az érdekes, hogy mind a négyen így voltunk, viszont a 4 főből 3-nak megváltozott a játék végére a véleménye. Én azt éreztem, hogy egyre inkább kezdtünk beleoldódni, hogy olvastuk a kártyákat, majd lejátszottuk, megbeszéltük, hogy nem játszunk ezzel többet, és elkezdtük olvasgatni a kártyákat, hogy mik vannak benne, és azon kaptuk magunkat, hogy röhögünk, és azt képzelgettük el, hogy a melyik kártya milyen szituációban lenne nagyon vicces, majd utána fölmerült az a mondat, hogy játszunk-e vele még egyet. Végül nem játszottunk, de szerintem ez sokat elmond. 4-ből 3 nem partijátékos embernek megváltoztatta a véleményét. Úgy alakult, hogy mi játszottunk még egyet. Ugyanis az történt, hogy az egyik rámegyzó bemondta, hogy Muffin Time, ami egy igen fontos kellék ahhoz, hogy tudjuk, hogy 10 kártya van a kezében, tehát hamarosan meg fogja nyerni az egész játékot, majd kijátszották rá az ősrobbanás nevű kártyát, amit előbb mondtam, hogy túléltem. Ez azt jelenti, hogy komplet bezártuk az egész játékot, újra osztottuk a kártyákat, és előről kezdődött minden. Ez a kártya nálunk is ott volt, de ennek a hölgynek a tekintete nem játszott. Viszont utána, hogy átnéztük a paklit, volt benne egy olyan kártya, nem tudom pontosan idézni, dobd el az összes kártyádat, és ha akarod, hagyd abba a játékot. Én is egyébként most ennél az asztalnál is azt vettem észre, hogy nagyon vakarózik mindenki, azért ez a 8 fős asztal, aki még mindig játszik. Ez ilyen, hogy az elején így vakarja az ember magát, de ha akik így át tudnak szellemülni, miről is szól ez a játék, szerintem azokkal marhára tud működni. Nyitott kell legyen. Nyitott kell, hogy legyen, igen, meg lelazulni. Nagyon vagy lelazulni. igen, és innen indítottuk a gondolatmenetet, hogy ezen tud valószínűleg a megfelelő alkoholmennyiség segíteni az elején. 13 éves kor fölött mondja, de szerintem ez tényleg csak annyi, hogy megérteni már 8 éves is megérti, csak nem tudja a helyén kezelni talán a... Igen, megsértődik. 20-40 perc, egy part ugye addig tart hivatalos, hogy 10 kártya legyen valaki kezébe akkor elején. Parti játék, hogyha akarjátok és nem tetszik, akkor úgyis abba adjátok, ha meg tetszik, akkor meg játszotok vele másfél az a óráját. kártya, hogy szállj ki a játékból. Akkor kuszálsz. És ugye 8-an lehet játszani, ez teljesen jó. Publishert mutatnám meg, ugye a Big Potato Games, csak hogy tudjuk helyére rakni, tehát Kameleon, a Hallatlan ugye magyarul, meg a Klask is egyébként az övék. Klask nagyon jó játék, ajánlom mindenkinek. A Csorda Szellem. Csorda Szellem, az is egy jó játék. Ami az övé, tehát ezek mind ilyen parti. Már a harmadik példány van a kávézóban. Igen, ezek mind ilyen nagyon klasszikus parti játékok. Muffin Time talán egy kicsit inkább olyan, hogy kell hozzá egy fajta társaság, de hogyha mennék csapatépítőn és azt látom, hogy az a fajta, akkor biztos, hogy oda raknám nekik, biztos. Hogy mehet is játszatok. Ugye mind a kettő reflex shopos játék, Csodák kertje most 20 000 forint, a Muffin Time pedig 9 000. Reális. Rendező van benne, tényleg borzasztó sok mityűr. Nagyon szép asztalképet ad a végére. Muffin Time igazából egy hatalmas pakli kártya, ami nagyon ki van találva. Ami nekem egy kicsit fáj, hogy én ezt védő nélkül nem biztos, hogy merném használni sokáig. Én nem vagyok egy nagy kártyavédős, de ez az a fajta kártya minőségben és használati minőségben így fogalmaznék, amit mindenképp védőznék. Ha bevédőzöd, a dobozt el kell felejteni, vagy legalábbis a felső részében lévő inzertet az biztos, hogy ki kell dobni, hogy beférjen, mert amúgy nem fér be. Ez egy kicsit nekem ilyen szívfájdalom, hogy miért kell tenni szűkre venni azt a lyukat a dobozban, full felesleges. Játék élményről egyébként még egy-két szó, amit láttunk. Szerintem az elefántot azért így a porcelánboltban címezzük meg. Én a társas játék Fiestán láttam először, és már akkor is megkérdeztem emberektől, hogy a Csodák kertjével, amikor játszottak, hogy milyen, és csak annyit mondtak, hogy jaj, nagyon félek, hogy le fogom verni az egészet. Ezen a ponton szeretném ezt így megmutatni. Itt azért így fölépítettem egy kicsikét a dolgokat. Mutatom, mit csinálok vele, jó? Tehát mozgatom, így oda-vissza. Most megrázom az asztalt, undorító módon, szóval mi is mozgunk. Jó? Tehát ettől, hogy mozgatod, nem fogod leverni. Amivel le fogod tudni venni, az az, hogy játszol a játékkal. Így van. És
raksz például ide a szélére egy nehéz dolgot, amitől mondjuk így leesik az a nehéz dolog, vagy éppen van egy ilyen lyuk ezen a ponton, amitől így billeg az egész, és attól így összeomlik. Ezért is van azt talán, hogy mekkora az embernek a keze, mennyire izgul éppen, hogy Jézus, most ezt pont úgy le kéne, hogy tudnom tenni, inkább ez az, amitől le tud verődni a pálya. Én először ránéztem, én nem értettem, és tulajdonképpen azóta se értem, hogy miért nem kétszer ekkorák az elemek. Hát meg kétszer ekkora lenne a doboz. Kivételes esetben most örülnék. Ennek egyik kiadásra kellene mindenki. Lehet amúgy. Igen, a maga az építkezés közben, ahogy te is mondtad, tudod lelökni, hogy éppen ide építesz, de a kis ujjaddal meglököd a másikat, és akkor ha az pont annyira instabil volt, akkor elindul, és a felső sor borítja az alsót is, és igen. Akkor utána emlékezz, hogy volt. Kicsit olyan érzés, mint amikor az üvegből beleépíted a hajót. Én is ezt mondtam, hogy aki modellezik, az azért előnyben van ennél a játéknál. Pro tip, ehhez a játékhoz egy bizonyos szint után, mert egy emelet után, amikor már építkezünk, lehet, hogy érdemes sűrűn fotót készíteni, hogy éppen hogy áll, ami előttünk van, mielőtt elkezdünk mondjuk rakni, vagy ilyesmi, mert ha levered, akkor vissza tudod gyorsan építeni. Hogy mondjak egy statisztikát, ugye egy 12-en játszottak vele, én is otthon próbáltam még 2-en, ebből a 14 játékból egynél láttam olyat, hogy valaki így kicsit így feldél rakott, és így leverte egyébként az alatta lévőt, és éppen előtte csináltunk fotót róla. Ez, hogy mennyire sűrűn lesz leverve, meg mennyire kell ettől félni, én is nagyon féltem, de én most már egyáltalán nem érzem, hogy ez olyan nagyon nagy probléma lenne. Nekem mit lenne nagy kérdés az, hogy 8 éves kortól ez mennyire tud működni. Ez így van. De különben így együtt az egész, szerintem ez egy nagyon jó családi játék. Abszolút jó. Abszolút jó, abszolút azt gondolom én is. Meg egyedül is. tud működni. Azért nagyon szép kontraszt volt, amikor ugye ti már befejeztétek a Csodák kertjét, és elkezdtétek a Muffin Time-ot, amellett lévő asztalon még ment a Csodák kertje, és egy nagyon koncentrált építkezés az álasztalon, és hatalmas röhögés, meg olyan lap volt, hogy most mindenki álljon fel, és akkor rakja a leglassabbat, nem tudom. Székek borulnak minden, és a másik asztalon meg ezt az oszlopot most ide rakjam, vagy oda. Tehát, hogy itt teljesen más a kettő játék. Pontok, milyen pontok lettek? Volt egy, aki 79 pontot csinált a Csodák kertjében, az szerintem az eléggé szép, az nagyon durva volt. 30-tól 50-60 az átlag, 70 fölé mész, az már szerintem kiemelkedő. Igen. Volt olyan stratégiám, szerintetek működött itt? Én egyet tudnék mondani, a Csodák kertjénél ne magasságba akarjál menni, mert egy dolog van, legalsó sor, ami azt mondja, hogy a legmagasabb szinted, amin vagy, annyiszor 2 pontot kapsz. Tehát ha fölmész 3-as szintre, akkor kapsz érte 6 pontot. Tehát a magasságért ennyi jár. Egyébként meg a kulcsa a végső pontozásnak, hogy felülről ránézünk az építményre, és ami látszik, azért fogunk pontot kapni. És ha ilyen nagyon egy tömbben fölfelé építkezünk, akkor csomó mindent ki fogsz takarni. De a kettesre viszont érdemes arra építkezni, mert az viszont már kétszeres forduló. Ugye csomó olyan dolog van, hogy amelyik szinten van, annyiszor 3 pont, vagy annyiszor 1 pontot ad. Maximum 1-2 lapka volt a 3. szinten. Egy játékosnál volt talán, hogy egy darab 4. szintes lapkát rakott, de hogy semmi pontja nem. Ő volt a legutolsó. Igen. De ugye az is hozzátartozik, hogy fix körös, tehát 10 lapkád van, amit le kell valamilyen módon építeni. Szerintem ez az, amit én így figyeltem, és érdemes odafigyelni. Terüljetek szét. Többsége az embereknek azt érezte vissza amúgy, hogy jó. És ez az első alkalom, hogy bevezetjük a játék után ranking. A játék után egy official rankinget fogunk kérni, mert hogy minden játékostól megkérdeztük, hogy egy 1-től 10-es skálán mire értékelni, ráadásul úgy, hogy ne befolyásolják egymást, hogy írják le a telefonukba külön, és akkor azokat mi mindegyiket összeadtuk és átlagoltuk. A Csodák kertjének most így az official játék után rankingje az 7.3 lett, egészen közel a végéhez. Pont ezt akartam mondani. Igen. Volt, aki 4-est adott neki, de voltak többen is, akik 10-est. Volt, aki 10-est adott. Igen, ketten is voltak, akik 10-est adtak, de hogy általában tényleg ez a 7-8-10, ez volt a legtöbb. Tetszett az embereknek. Muffin Time-nál pedig ugye ami volt, van valaki szereti a parti játékot, vagy át tudott szellemülni. Nagyon szerették, 1-2 embert ledobott. Tipikus játék szerintem, hogy ezt inkább decibelben kéne mérni. Abban viszont nagyon jó, mert nagyon hangosak voltak a játékosok. Legutóbb Balázs, téged kérdeztelek, hogy felköltöznál a polcodra.
Attila, az attól függetlenül, hogy itt lesz a Board Game Caféban kipróbálható. Ha otthon a saját polcodon ott lenne, látnál olyan alkalmat, hogy azt mondod, hogy játszunk egyet vele. Igen, én kifejezetten szeretem az ilyen építkezős játékokat, hogy nekem például föl tudnak költözni még a polcomra. Neked? Én is ez a kategória vagyok. Ha elővennék, játszanék vele, nem venném meg, valahogy játékmechanikailag nem éreztem olyan hú de nagy újítást benne. Talán nem is ezt ígéri, azt ígéri, hogy gyönyörű szép 3D-s egyedi dolog fog előtted elkészülni a játék végére, és mindenki előtt egyedi, és azt hozza. Ez tényleg így van. Pont én és az egyik játékostársam voltunk, akik így a második, harmadik, negyedik, ötödik körbe mindig elmondta egyszer, hogy most már látom, hol rontottam el. Tehát ez a játék első játéka arról szól, hogy folyamatosan elhibázod, és abból tanulsz, nekem legalábbis ez volt a megélésem. Kanyarodjunk is rá, akkor mi várható itt a Board Game Caféban a következő időszakban. Ugye ma volt a Csodák kertje és a Muffin Time bemutató, holnap egy új sorozat indul. Igen, visszatérnek tulajdonképpen a társasjátékos kalandok egy vonalat új köntösben, rendkívül szigorú szabályokkal, ami eszünkbe jut, azt elővesszük. Úgyhogy most a Mars terraformálása jutott eszünkbe, ami elsőprő elejű volt. 4 asztalon fog holnap zajlani. Akkor a legendája van, hogy aki még soha nem játszott Marshoz, özölni a rendezvényt. Hiszen most tanítva is lesz, ugye ez egy ilyen kifejezetten jó dolog. Majdnem az lett a sorozatnak a neve, hogy Géza kedvencei, de aztán... Igen, az a baj, hogy Gandalf, meg többen jelentkeztek erre, úgyhogy úgy döntöttem, hogy társasjátékos kalandok lesz, és mindent beleömlesztünk. Kész. Többek között jövő héten a Kardiának lesz egy versenye, mert a Piatnak is megjelent nálam, hogy szeretne versenyt. Ezt is beleraktuk a kalandokba. Vasárnap pedig, hogyha esetleg szeretnétek jönni, ismét a Csodák kertje, illetve a Muffin Time lesz, úgyhogy arra még tudtok bőven jelentkezni. Jövő héten ilyenkor pedig ugye az utazás a föld körül, illetve a kocka parti lesz, ami után egyébként szintén fogunk jelentkezni majd itt a játék utánban is. Hétfőn egy igen érdekes eset, egy Európai Unió által finanszírozott civil szervezet keresett meg, hogy ő feltétlenül beszeretnék mutatni, úgyhogy adtunk nekik. És ez már kiadott játék? Ez egy kiadott játék, igen. Azért raktam be az Unicum sorozatba. Ez egy ilyen szabaduló játék, puzzle mechanika valahol. Gyertek. Javaslom, hogy gyertek el. Aki nem játszott a Kardiával egyébként, menjetek fel Board Game Arénára, engem Balázs megfertőzött, Bocsánat. és szerintem másnap rendeltem meg a Piratniktól. Még egy dologot elmondanék, ez mai fejlemény, ez szerintem itt még nincs fönt, hogy a A-Games a Biotopia nevű játékával jövő szerdán jön egy próbajátékra. Kanyarodjunk át Petinzert oldalon, mi történt? Hát nem bírtam magammal, és elkészült a Darwin utazásra Inzert. Annyira nem bírtam magammal, hogy még csináltam egy ilyen overlay-t, amit rá lehet rakni a játékosoknak, ugye, hogy az összes kis bélyeget, pecsétet, amit el kell itt helyezni, mindennek legyen helye, szépen dedikáltan, nem csúszik össze játék közben. Hozzáteszem, azért volt rá szükség, mert volt egy centiméter kb. A doboz teteje és a izé között, úgyhogy gondoltam, kreatívan kiveltem a térkitöltő helyett valami mással a teret, és ezek a múzeum lapkák még, ami király, ugye ez ilyen 4x4-es rásba ki kell rakni minden játék előtt, ezt így a dobozból kirakod a játékra is megy. Úgyhogy szerintem ez eléggé jól sikerült, és már el is érhető. Már mi nagy erőkkel készülünk a társas játékok ünnepére, azt el kell mondjam. Most ilyenkor már az év végére ráfordulva erőteljesen erre kell készülni. Úgyhogy kb. Most ez van a Petinzerten. Balázs, nézzük meg, mi történt az Instagram oldalon, a Board Game Hun oldalon. Nézzük. Hát ugye kipinnelve van most a nyereményjáték, amit a múlt héten mondtam, hogy egy Doom Links-et lehet nyerni, ezt majd a végén kisorsoljuk, mert abban maradtunk, hogy mai élő adásban fogunk sorsolni, és majdnem 60-an jelentkeztek a játékra, úgyhogy nagyon-nagyon menő, köszönöm mindenkinek, aki ezt megtette. Amiről előtte pedig tettem ki posztot, az a Thunder Road Vendetta volt, és a Hot Ostroma, mindkettő egyébként itt volt bemutatva, és innen inspirálódtam, és innen szereztem az anyagokat hozzá. Thunder Road, posztapokaliptikus világban játszódó játék, kockákat dobunk, azokkal irányítjuk az autóinkat, mindenkinek van 3 autója, illetve ha hozzátesszük ezt a kiegészítőt, akkor még egyéb képességei is, és hát életre halálra versenyzünk, 2 győzelmi kondíció van, vagy elsőnek beírsz, vagy te élet túl többieket, szóval ne hajj meg. Na, azzal már lehet nyerni. Egy jó pofa kis játék, úgyhogy gyertek, kövessétek az oldalt, mert mutatom be rajta a játékokat, és egyébként a sztoriban szoktam még izgalmas dolgokat kitenni. Azon kívül kitettem, hogy lesz sorsolás, előtte pedig
arra buzdítok mindenkit, hogy menjenek és szavazzanak a YEMD jelöltjeire, mert hogy 5 Van ott valami érdemes jelölt? nagyon sok érdemes jelölt van. Ez a Johari Bazár, ez mi is az? Egyik érdemesebb, mint a másik. Ez a YEMD, ugye ez a Játékos Emberek magazinja, minden évben adnak díjat, most már egy jó ideje. A zsűri elé közönség szavazással tudnak kerülni a játékok, ott pedig egy szakmai zsűri dönt, szóval szerintem nagyon érdekes ez a koncepció. Dobtam oda egy linket, menjetek szavazni. Johari Bazárra. Én fogom mondani, Így akkor van. úgy tűnik nekem kell mondani. Kifejezetten. Nagyon megköszönöm, ha azt látjátok érdemes. Attila, van olyan játék, amivel játszottál az elmúlt héten, amit megemlítenél? Igen, tegnap egy 4 asztalos bemutató volt itt az Inferno-ból. Az Inferno? Na, milyen volt? Mondhatni pokoli volt. Én nekem nagyon tetszik. Egy érdekes élmény volt. Aki nagyon régen, nagyon nagy játékokkal játszik, annak nem tetszik. Aki elkezdett a nagy játékok irányába fölfele menni, annak nagyon tetszik. Szóval aki most lép be a családi felső kategóriába? Igen. Oké. És akkor azt mondod, hogy egy jó játék. Én nekem tetszett. Az a játékmenete is tetszett. De én ugye el vagyok ragadtatva a tematikától, és azt szerintem ott átjön. Balázs? Nekem leszpoilereztétek a múlt heti kedvenc játékomat, mert nekem újra a kedvenc játékom most a Kardia. Készülve a versenyre. Gyertek versenyezni, Ha már így lehet van. spoilerezni, mert én jelentkeztem, és én nagyon élvezem ezt a játékot. Tudok már róla mást mondani, mert most elmondtunk az előző blogban mindent róla. Gyertek, próbáljátok leverni. Balást el akarjátok verni. Lehet, hogy én is elkezdek edzeni. Géza, neked mi volt a múlt hétről a kedvenced? Nekem előkerült a Bombaírtók újra. Újra. Ez egy nagyon jó játék, azt kell, hogy mondjam. És Bárjátok is kapott Spieldeskados? lehet, hogy most idén lehet, hogy okkal kapott. Én azt javasolnám mindenkinek, aki nem szereti a kooperatív játékokat, például én, játszatok ezzel, legalább egyet próbáljátok. Én tavaly eszemben hatalmas ívben elkerültem, mert csak ennyit láttam róla, hogy kooperatív. Nagyon megbántam, hogy akkor szerintem egyből megvettem volna, hogyha játszottam volna vele. Ez is egyébként muszáj megmutatnom, hogy készítettem. Egy ilyen, ez a játék közben egyébként az asztalkép, ilyen drótokat fogunk elvagdosni és így lerakni. Alapból egy sima, majdnem mint egy kártyatartó, ami szokott lenni, olyan van hozzá. Én ezt egy kicsit így megspékeltem azzal, hogy mindegyik meg van betűzve, és így nem azt mutatod, hogy jaj, ott a kettő közötti nem, egyel arrébb azt forgasd le, hanem azt mondod, hogy a hád, az szerintem egy 4-es. Kicsit ez így megsegíti a játékmenetet, jobban rendezve vannak a drótok is egymás mellett, szerintem ez kifejezetten egy jó kis segítség hozzá. Játék közben meg úgy így néz ki az asztalkép. Nagyon jó játék, tényleg javaslom mindenkinek. Balázs, van kedved sorsolni? Na, hogy van, sorsoljunk már, hát tisztán. Hát szerintem most már nincs több műsoridőnk. Próbáljuk meg ezt. Akkor jövő héten találkozunk. Sziasztok! Na, vegyük komolyra a figurát. Szerintem átadnám a lehetőséget neked. Te nyomd meg a gombot. Én nyomjam meg a gombot? Jó, engem utáljanak sokan? Na, akkor nézzük. Ki lesz a Doom Links győztese? Na, Ez bizony Varga Misi. Gratulálunk neki. Gratulálunk. Nagyon szuper. Megvolt a sorsolás is, szerintem akkor elérkeztünk az adásnak a végére. Hogyha tetszett nektek a játék, akkor mondom, még vasárnap van lehetőségetek eljönni ide és kipróbálni, akkor is játékmesterrel megtanítva. Egyébként pedig, hogyha játszottatok vele, kommentbe várjuk a véleményeteket róla mindenképp. Iratkozzatok fel a Játék Után csatornára, ugye itt lehetőségetek van élőben és a live fülön nézni az adást, illetve talán pár nappal később vágva is felrakjuk, úgyhogy mindenképp iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le róla. És írjátok meg ti is, hogy mi voltak múlt heti kedvenc játékotok. Jövő héten kedden tehát találkozunk ugyanitt, ugyanekkor, addig is játszatok sokat. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!